Nagyon örültem ennek a felkérésnek, egyrészt azért, mert nagyon fontos témáról esik szó, ami messze túlmutat a filmművészet vagy a magyar filmművészet határain, és az előző előadás és a következők is ezeket a tágabb perspektívákat fogják megmutatni önöknek. Én a szakterületemnél maradok, tehát a filmművészetnél, azon belül a magyar filmnél, és azon belül is a kortárs magyar filmnél, tehát itt az ezredfordulón elinduló, ma már a kritikusok által egy megtisztelő névvel is illetett filmművészeti vagy filmtörténeti mozgalomhoz szeretnék kapcsolódni, ez pedig a Fiatal Magyar Filmnek nevezett csoportosulás. Az ő munkásságukat szeretném nagyon vázlatosan, nyilván másfél órában csak erre van lehetőség bemutatni. A felkérésnek azért örültem külön, mert hogy ez a bizonyos hívószó, hogy a társadalmi szerepvállalás a magyar filmben, a kortárs magyar filmben, ez a hívószó, ez nagyon beletalált abba, ami mostanában foglalkoztat, illetve remélem, hogy olyasmiben, amely nem csak engem foglalkoztat, hanem egy nagyon meghatározó jelenségként figyelhető meg az elmúlt mondjuk jó egy évtized magyar film történetében. Előjáróban arról van szó, és azért érdemes erről beszélni, mert ez a Fiatal Magyar Filmnek nevezett, most már 3-4-5 filmet maga mögött tudó, olyan 40 év körül járó nemzedék, ez mostanra nemzetközileg nagyon ismert élet, Magyarországon az önök körében is talán ismert, és az ő művészetük összképe pont egy olyan mozgást ír le, amely éppen a társadalmi szerepvállalásban határozható meg, mint mozgás, tehát hogy honnan jut el hova. Az, hogy hova jut el, az persze nyitott kérdés, hiszen ennek az előadásnak is egyfajta apropóját egy olyan film teremti meg, amely néhány hónapja van itt közöttünk, tehát egy éves mindössze, nagyon kortársi jelenségről van szó. De minden esetre ez a film már jelez egy olyan irányt, amely éppen a társadalmi szerepvállalás szempontjából vet fel kérdéseket. Tehát a mai alkalommal én ezt szeretném körüljárni, hogy ez a bizonyos Fiatal Magyar Filmnek nevezett csoportosulás honnan jut el ahhoz az állapothoz, vagy abba az állapotba, amelyben ez a társadalmi szerepvállalás nagyon élesen, és nagyon számomra bevallom, hogy meglepő módon, meglepő konkrétsággal merül fel. Még a személyes elköteleződésemhez annyit, hogy az, amiről ma beszélek, őszintén szólva, én ennek az egyébként nagyon sikeres és nagyon, nagyon értékes filmeket teremtő nemzedéknek a munkásságából eddig én bevallom hiányoltam. Legalábbis egy bizonyos megjelenési formáját ennek a társadalmi szerepvállalásnak, és azért is talán ez egy jó pillanat, mert most, mintha elkészült volna egy olyan film, amely ezt a hiányt számomra betölteni látszik. Ez a film egyébként Fligaf Bencének a Csak a szél című munkája. Az egy nyitott kérdés, erre nem tudunk most válaszolni, hogy ez egy epizód ebben a történetben, vagy pedig valami egy fordulatnak a kezdete, ezután ilyesfajta filmek még készülnek, elindul valami, 10 év múlva esetleg ugyanitt majd ezt a kérdést fel lehet tenni, erre most még válaszolni nem tudunk. Éppen ezért én ennek inkább az eredet vidékét szeretném bemutatni, némiképpen filmtörténeti, illetve egyfajta formatörténeti, stílustörténeti szempontból, tehát hogy milyen háttere van a magyar filmben ennek a bizonyos társadalmi szerepvállalásnak, amire itt rákérdezünk, és a Fiatal Magyar Film ezt a szerepet hogyan alakította, hogy így mondjam, hogyan alakította magához, a maga nemzedéki gondolkodásmódbeli formájához. Még egy szempontból elég szerencsés helyzetben vagyok, hogy ennek a gondolatmenetnek az elindításához most előtt tudok vezetni, el tudok mondani egy nagyon-nagyon idevágó, némiképpen anekdotikus elemet, de majd talán látható lesz, hogy ez tényleg nagyon jól megvilágítja ezt a helyzetet. Néhány hete zajlott le a Magyar Filmkritikusok díjának átadása Budapesten. Most ugye talán valamennyire ismerik a kortárs magyar film helyzetét, inkább a nem létező helyzetét, tehát hogy most egy rossz pillanatban vagyunk, nem készültek néhány éve abban a számban magyar filmek, ahogy korábban, tehát ez az egész kritikusi díjátadás egy kicsit furcsára sikerült, más volt, mint egykoron. Nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy ezt a filmkritikusok díját, és ezt csak azért mondtam, hogy ez azért nem kisebbíti a jelentőségét,
Egy olyan film kapta, amely tavaly mégiscsak beszámítható volt, hiszen a kritikusok mindig az előző naptár évben bemutatott filmeket díjazhatják, és ezt a díjat, hát ez nem volt nagyon meglepő, erre mondtam, hogy most a verseny azért nem volt olyan éles, de egy olyan film kapta, amely egyébként hát előzőleg ugye egy nagyon rangos nemzetközi díjat is kapott, a Berlini Fesztiválon a zsűri fődíját, az Ezüstmedve díjat, ez pedig Fliga of Bencének a Csak a szél című filmje. Amikor a díjat átveszi a rendező, akkor szokás ugye megköszönni és mondani néhány szót ezzel a díjjal kapcsolatban. Ez így történt most is ezen az alkalmon, csak hogy a rendező nem volt Magyarországon, hanem a világ másik felén forgatókönyvet írt. És ezért önmaga helyett egy videóüzenetet küldött. A videóüzenet képileg eléggé Fligaufos volt, ha ez mond valamit önöknek, tehát láttak már Fligauf filmet, ugye azért eléggé érdekes stílusa, sajátos stílusa van a rendezőnek. Semmi különös, egy mozdulatlan beállításban, majdhogy nem, mintha egy ilyen chat kamera rögzítette volna, de egy ablak elé ült ellenfénybe, és emiatt szemben ült ugyan a kamerával, de csak az arcának kontúrjai látszódtak, tehát nem lehetett az arcot látni, pontosabban csak egy kontúrt lehetett látni. Az igazán fontos az volt, amit mondott, és az első mondata így hangzott, ezzel a filmmel magyar értelmiségivé váltam. Tehát a Csak a szél című filmmel ő azt mondja magáról, hogy magyar értelmiségé vált. Miközben ez az ötödik játékfilmje, és korábban szintén nagyon értékes, nemzetközileg is jegyzett és Magyarországon is nagyra becsült filmeket készített, amikkel ő ezek szerint úgy gondolja, hogy még nem vált magyar értelmiségé. Hadd tegyem hozzá, hogy mind a két szónak talán jelentősége van, egyrészt, hogy értelmiség, másrészt az, hogy hozzáteszi, hogy magyar értelmiség. Nos, ez a mondat nagyon pontosan exponálta, hogy ő is úgymond tudatában van a Csak a szél című filmjével végrehajtott szerepváltásnak, amiről most itt beszélünk. Valahogy úgy folytatta, nem fogom nyilván szó szerint idézni, de még talán hozzátartozik mindez, hogy ő addig, tehát az első filmjében, a Rengetegben, a Dealerben, ezeket a filmeket majd mindjárt látni fogják, legalábbis a címüket, meg a elkészülésük évét, ezeket a filmeket úgymond a világnak és a világról forgatta. Tehát egy jóval egyetemesebb, univerzalisztikusabb létélményt fogalmazott meg ezekben a filmekben, de a Csak a széllel kapcsolatban úgy érezte, hogy eljutott addig a pontig, vagy a magyar társadalom helyzete jutott el addig a pontig, hogy neki el kellett mesélnie ezt a történetet, amely, hát ha nem látták, ugye egy mondatban, amely a néhány évvel ezelőtt Magyarországon megesett cigánygyilkosságokhoz kapcsolódik. Nem dokumentumfilm, de mégis ez a dráma, ez a tragédia hívta elő ezt a történetet, és mondatta el ezt a filmet, ezt a történetet a rendezővel. És ezzel, mondjuk így tehát, hogy a társadalmi szerepvállalás nyilvánvalóvá tevő filmmel vált, ahogy ezt a rendező maga megfogalmazta, magyar értelmiségé. Mert hogy és akkor innen szeretném elindítani ezt a gondolatmenetet. A magyar filmnek, a magyar művészetnek nagyon mély a beágyazottsága abba a beszédmódba, amely társadalmi kérdésekkel foglalkozik. Úgyhogy az előadás első felében, vagy inkább csak harmadában ezt a hátteret, ezt a hagyományt szeretném nagyon vázlatosan megvilágítani. Mik ezek a hagyományok? Csak címszavakban, és ezek nagyon messze mutató fogalmak, nyilván mindegyikről hosszasan lehetne beszélni. Itt most egy kortárs magyar filmes helyzetről beszélünk, de ez nem elszigetelt jelenség. Az, hogy ez a társadalmi szerepvállalás milyen közegben valósul meg, a tekintetben némiképpen egy ilyen szűkített fogalmi rendszert szeretnék felvázolni. Az egyik magának tulajdonképpen a magyar, mondjuk így nemzeti kultúrának a sajátossága. Ebben, hogyha felidézik az irodalomtörténeti, képzőművészeti, még akár zene történeti ismereteiket, akkor láthatják, vagy érzékelhetik, hogy nagyon-nagyon erőteljes az a hagyomány, amely a magyar nemzeti progresszió mellett fogalmaz, amelyben ugye a haza és haladás ügye, vagy éppen szabadság és szerelem ügye, tehát a személyes motivációk is nagyon erőteljesen összefonódnak azzal, hogy a költők, írók, akár még kézművészetek vagy zenészek is az éppen aktuális korszaknak a magyar társadalmi helyzetét írják le.
hol forradalomért kiáltanak, hol a szegények mellett állnak ki. Tehát valami fajta társadalmi elköteleződés. A magyar történelmet figyelembe véve nem lepő módon nagyon sokszor ez egyfajta függetlenségi törekvéssel is egybe kapcsolódó kultúra, amely nagyon sokszor, és ez még megint csak nagyon vázatosan egy messze mutató szempont, hogy nagyon sokszor a magyar nemzeti kultúra azért van ebben a helyzetben, mert a politikai intézményrendszer hiányos e tekintetben. Nincsenek meg azok a fórumok, különböző korszakokban különböző fórumok, amelyek megtennék azt, amit bizonyos szempontból a művészetnek kell megtennie. Ezért nevezik ezt a fajta kultúrát úgynevezett képviseleti kultúrának, amikor tehát társadalmi politikai igazságok kimondására is szerződik egy író. Ez egy nagyon erős hagyomány, nem a filmre korlátozódik, hanem tágan értelmezve a magyar kultúrába. A magyar kultúra különböző korszakaiban más és más volt ebből a szempontból a legerősebb. Nyilván leghosszabb ideig az irodalom, és egészen a 20. század második feléig találkozunk olyan megfogalmazásokkal, amely például az írói szerepet teljes mértékben azonosítja ezzel, és azt mondja, hogy igenis a magyar írónak ki kell állnia a nemzeti függetlenség, vagy éppen a nemzeti progresszió gondolata mellett. Sokan kárhoztatják ezt, ugye sokan a művészet szuverenitását féltik attól, hogy ilyen képviseleti feladatot vállal magára a művészet. Ez egy összetett probléma. Most csak azt szeretném jelezni, hogy ez egyrészt egy olyan hagyomány, amiben természetesen a film, mint művészet is beáll. A másik a filmnek a sajátos mediális természete. Ugye a film esetében egy olyan művészeti kifejezési eszközről van szó, amely rendkívül nagy hatású. Ezt talán nem kell nagyon ragozni. Ugye sokakhoz eljut, technikailag sokszorosítható, tehát az egész a médium történetében benn van ez az összetevő. A tekintetben, hogy politikailag mennyire reprezentatív a film, természetesen a film történetében változtak az időszakok. Lehet, hogy például a mai korszak, sőt ez biztos már nem annyira hozza a filmet mondjuk ilyen erőteljes képviseleti helyzetbe, mint például a 60-as években, ahol a magyar filmművészet talán ezt a szerepét a legmagasabb színvonalon tudta teljesíteni. A televízió manapság már a különböző ugye, hálózati formák átveszik ezt a szerepet, de erről lesz majd miért beszélni, tehát különben nem volna értelme ennek az áttekintésnek, de azt hiszem, hogy elég könnyen belátható, hogy a kortárs magyar film is őrzi, tehát azt a hagyományt, amelyet akkor ragadott magához, vagy akkor fogadott el, amikor a filmművészet, mint médium, ezt a bizonyos társadalmi jelentést nagyon hatékonyan, sokak számára, nagy erővel tudta közvetíteni. Tehát van ebben a hagyomány háttérben egy mediális szempont is. És végül, még jobban közelítve a konkrét filmművészeti hagyományhoz, ugye a mostani időszakot megelőző legnagyobb és összefüggőbb magyar filmtörténeti korszak az 1945 után induló periódus, és mondjuk ezt leszűkíthetjük, és ez még mindig egy nagyon nagy tágítás egyúttal, de mindezzel együtt ez egy eléggé egységesnek tekinthető monolit korszak. Ez az államosított filmgyártásnak a korszaka, amely 1948-tól egészen a rendszerváltozásig 1989-ig tart. Ekkor a magyar filmnek az intézményi, gazdasági és politikai struktúrája az alapvetően egyforma, azon belül persze korszakonként nagyon változnak az erővonalak, majd hogy nem az rajzolja ki a magyar film 48 és 89 közötti történeti korszakolási lehetőségét. De hogyha ezt most egy egységes időszaknak tekintjük, akkor abban azt mondhatjuk, hogy ott az államosított filmgyártás korában a megrendelő, az állam, aki ugye gazdasági és legfőképpen politikai felügyeletet gyakorol a filmművészet fölött, elvárja ezt a társadalmi, politikai, ideológiai szerepvállalást. Ez néha konfliktusos helyzet, mert olyat vár el, amit a filmesek nem szívesen teljesítenek, és hogyha ez erősen érvényesül, akkor rossz filmtörténeti korszakban sematikus művek készülnek, de tegyük hozzá, hogy ez termékeny is tud lenni. Amikor maguknak, a filmeseknek is van egy olyan indítatásuk, hogy beszéljenek ezekről a dolgokról, és hogyha a politikai megrendelő meglehetősen, vagy valamennyire nyitott e tekintetben, akkor ott születhetnek úgymond jó kompromisszumok, születhetnek olyan filmek, amelyek érdemben tudnak erről beszélni. A
E tekintetben legfontosabb hagyománytörténeti időszak a 60-as évek magyar újhullámja, ennek a kettőnek az együttállásából jön létre. Ott formai, művészi, stiláris és politikai, társadalmi szempontból egyaránt nagyon fontos művek születnek. A kettő együtt, egymást erősítve vált azzá, amivé vált, és jött létre ugye a magyar újhullám. Tehát ez ugye a politikai modernizmusnak a szempontja, amelyben a magyar film tehát kapcsolódik egy európai filmtörténeti mozgalomhoz is. Itt azért teszem zárójelbe ezt a politikai szót, mert itt a modernizmusról van szó elsősorban, tehát az 50-es, 60-as években elinduló európai filmművészeti hullámokról, amihez tehát ez a 60-as évek magyar korszaka is fel tud nőni. És a politikai szó az azért érdemes itt beszúrni, mert hogy nem csak a magyar filmre jellemző, hanem akár az európai, mondjuk a francia hullámnak kifejezetten erős a politikai modernista vonulata. Tehát nem kell arra gondolni, hogy ez is egyfajta vagy a magyar kultúrából, vagy pedig ugye az államosított, tehát az ideológiailag vezérelt kultúrából következő kényszer, hogy a magyar film úgymond politizáljon. Ez a modernizmusnak is, ha nem is kizárólagos, de egyik nagyon fontos természete, és hát ha látta a Godard filmet, akkor képet tudnak adni arról, hogy mennyire radikálisan politizálnak nyugat-európai rendezők is. Tehát nem egy kelet-európai vagy éppen magyar jelenségről van szó. Mindezek ugye egymást erősítő, koncentrikus diakron, tehát egyfajta történeti folyamatban rendeződve mutatnak afelé, az időszak felé, amiről most mi beszélünk, tehát ez a rendszerváltozást követő időszak, és ma már van annyi távlatunk talán, hogy azt mondjuk, hogy 89-90-ben a magyar filmnek véget ér egy korszaka, megváltozik a gazdasági, a politikai feltételrendszer radikálisan. Különös módon formailag, stilárisan, nemzedéki szempontból nincs igazán áttörés, és éppen ezért most már inkább azt mondjuk, hogy filmtörténeti vagy formatörténeti értelemben korszakváltás a magyar filmben inkább az ezredfordulón zajlik le, annak a nemzedéknek köszönhetően, akikről most majd kicsit részletesebben beszélni fogunk. De minden esetre ezek az előzmények, ezek a hagyományok, tehát egy ilyen tölcsészerű szűkítésben nagyon vázlatosan, az általánosabbtól, a mediális sajátosságokon keresztül egészen a konkrét magyar filmtörténeti előzményekig, afelé mutatnak, hogy az ezredfordulón valamit ezzel kezdeni próbál a magyar filmművészet. Hogy mit fog kezdeni, ez most a vizsgálatunk tárgya, és ez e tekintetben rajzolódik ki, hát egy ilyesfajta folyamat, amit igyekszem majd megvilágítani. Mert hogy a 2000-es évektől kezdődően azt látjuk, hogy először az ekkor színre léplő fiatal nemzedék eléggé ellentmondásosan viszonyul mondjuk ehhez a társadalmi hagyományhoz, tehát ez a képviseleti hagyományhoz. Nagyon nagy az ellenállás ezzel szemben, mert mégiscsak úgymond az államosított filmgyártáshoz kötődik, egyfajta ideológiailag meghatározott hagyományhoz kötődik, és ezért talán viszonylag érthető módon, hogy egy fiatal új rendezőgeneráció ettől elhatárolódni akar, elutasítja ezt a társadalmi szerepvállalást. Nem nagyon egyszerű itt ez a folyamat, és ezt remélem, hogy sikerül pontosan megfogalmaznom. Mert hogy mindjárt ennek az új hullámnak, vagy fiatal magyar filmnek az indulásakor azt látjuk, hogy vannak olyan filmek, amelyek elfogadják ezt a társadalmi szerepvállalást, és tulajdonképpen a korábbi korszakok gondolkodásmódja szerint készítik a filmeket, és belemennek aktuális társadalompolitikai kérdések elbeszélésébe, csak hogy itt jön az, amit jól kell érteni, ezek a filmek stilisztikailag, formanyelvileg igazán nem lesznek újszerűek, nem lesznek átütő erejűek. Ebben a fiatal magyar filmben ezek az alkotások válnak a formai szempontból kevésbé innovatívvá, újítóvá. Jó, tehát ezt hadd szúrjam itt közben, hogy én nem szeretnék itt most minősíteni filmeket. Tehát tendenciákról, jelenségekről beszélek, nem mintha titkolnám, hogy mit szeretek, mit nem, csak nem ez a tárgya ennek a gondolkodás, vagy ennek a gondolatmenetnek. Tehát ezek egész egyszerűen konvencionálisabb formaeszközöket alkalmazó filmek, amelyek tehát nem lehet azt mondani, hogy teljesen nélkülöznék ezt a társadalmi hagyományt. Viszont, és ugye az elutasítás ezért válik itt nagyon hangsúlyossá az ezredfordulón,
azok a filmek, azok az alkotók, akik forma szempontból is újítóak, akikre igazán úgy figyelünk föl, hogy fú, itt valami tényleg új korszak kezdődik, mert egy másfajta filmet látok. Egész egyszerűen azt is mondhatnám, most valóban kicsit értékszempontot érvényesít, hogy ezek az igazán jó filmek. Tehát amelyek felkavaróan újszerűek és jók, azok a filmek, legalábbis itt az ezredfordulón még, egyértelműen, hogy ezt a társadalmi szerepet elutasító pozíciót foglaltak el. Nem nagyon lehetett ezekben a filmekben nyomát találni, legfeljebb nagyon halvány nyomát, vagy egy picit ilyen erőltetett értelmezést kellett végigvinnünk az adott művön, hogyha tetten akartuk vélni azt, hogy miképpen kapcsolódik az a film ahhoz a társadalmi jelentés hagyományhoz, amit az előző 40-50 évben megszoktunk. Hadd tegyem hozzá, hogy ezeket a filmeket talán azért is ünnepeltük, mert azt mondtuk, hogy na végre, ugye? Tehát, hogy ezek megtették ezt a bátor lépést, és elszakadtak ettől. Azért szoktuk mondani, hogy kellett a 89-90-es rendszerváltozástól 10 év, hogy megjelenjen egy olyan generáció, akik már nem úgymond a Kádár korszakban szocializálódtak, akik már képesek ugye szabadon gondolkodni, nem működik bennük az a reflex, ami az ott felnőtt művész nemzedéket, hiába zajlik rá a rendszerváltás rövid idő alatt, ugye az agyakat nehéz átállítani. Nem véletlen, hogy nagyon sok 89-90-ben mondjuk 50-60 éves, 10-15 filmet maga mögött tudó alkotó is elhallgatott, visszavonult, belátta, hogy nem tud mit kezdeni ezzel az időszakkal. Vagy ha nem látta be, az annál rosszabb volt. És persze volt néhány kivétel, akik ezt az akadályt is jól vették, és az új helyzetben is magukhoz hűen tudták folytatni a pályafutásukat. De az alapvető és a legerősebb gesztus ez volt, hogy elutasítani ezt a hagyományt. És ezt követően, és mindjárt majd konkretizálni fogom, a 2000-es években, tehát 2003-4-5 körül mégiscsak születtek olyan filmek, amelyeknél azt látta az ember, hogy hát ezek mégiscsak arról szólnak, hogy mi itt hogyan élünk, sőt, még arról is szólnak filmek, hogy hogyan éltünk a Kádár korszakban. Tehát ott van ez a fiatal nemzedék, akiről azt mondjuk, hogy ők elszakadtak, felszabadultak attól a múltbeli hagyomány tehertől, mint egy, és úgy tűnik, hogy mégsem. Számukra is fontos, hogy úgymond ők honnan jöttek, mire kéne emlékeznünk, a jelenünket hogy tudjuk jobban megérteni, és elkezdik feldolgozni a saját közelmúltunkat, és ezt hát egy másfajta beszédmódban teszik, és ekkor jön létre, ez lesz ennek az irányzatnak most talán a legmarkánsabb vonulata, a legtöbb filmet tartalmazó vonulat, létrejön egy olyan folyamat, amelyben a teljes elutasítástól ennek a hagyománynak a folytatása felé vezető mozgást érhetjük tetten. Látni fogjuk, hogy ennek van egy nagyon sajátos formanyelvi következménye is, mert ezek a filmek most kicsit előre szaladva mindezt nem közvetlenül, tárgyszerűen, úgymond realista történetekben mesélik el, hanem jóval absztraktabb formában. Nagy-nagy metaforákat, parabolákat építenek, mondanak el arról, hogy milyen társadalmi állapotban vagyunk, vagy éppen milyen társadalmi örökséget hurcolunk magunkkal, akár a jelenben is. Nagyon fontos filmek lesznek ezek, de még mindig a társadalmi szerepvállalás csak nagyon közvetetten érintik, és éppen ezért a néző számára is nagyszabású, esztétikailag hihetetlenül kimunkált művekként vannak jelen, de éppen a társadalmi szerepvállalás tekintetében nem igazán hatnak nagy erővel. Azzal a közvetlen, felszólító, felkavaró erővel, amivel adott esetben egy kortárs társadalmi jelenségnek a drámaiságát egy film meg tudja jeleníteni. Megint hadd legyek személyes, bevallom, hogy én ezekkel a filmekkel kapcsolatban voltam zavarban, mert elismertem ezeknek az átmeneti filmeknek az esztétikai kiválóságát, csak egy picit távoliak voltak. Tehát, hogy kevéssé érintettek meg, kevéssé szívtak be a történetükbe, mert ez az absztrakt forma, ez némiképpen eltávolított mindentől. És ekkor jött számomra is váratlanul a Csak a szél című film, amit most nem akarok misztifikálni, sokan talán valamit bírálnak is ebben a filmben, én bevallom, hogy értékes és jó munkának tartom, de mindenképpen jelenség szinten azt elmondhatjuk, hogy ez a film viszont megtette azt a lépést, hogy nagyon direkt, közvetlen módon belement ebbe a társadalmi tematikába, és felkavaró drámaisággal fogalmazta ezt meg.
azt én külön erényének tartom, hogy ráadásul úgy, hogy a rendező nem adja fel teljesen a saját személyes stílusát és szemléletmódját, és ezt is megtapasztalhatjuk, vagy érzékelhetjük, hogy itt azért Fligav Bence nem egy olyan filmet csinált, aminek semmi köze a saját korábbi stílusához, tehát sikerült a maga életművében ezt folyamatossá tenni, de maga a film, a végeredmény az valóban ennek a társadalmi eseménynek, nevezetesen a cigánygyilkosságoknak hát nem jó szó, hogy élménye, hanem inkább ugye a drámai felkavaró hatásából építkezve tud valamiről beszélni, és ez az, ami miatt most az elmúlt egy évtől azt mondom, hogy lehet ennek a társadalmi hagyománynak a folytatásáról is beszélni. Nézzük meg ennek a mindennek a formai hátterét, megint csak nagyon-nagyon vázlatosan, hogy ez hogy alakult a magyar filmben. Itt most az előző táblának a egyes pontjaira utalok vissza. A társadalmi szerepvállalásnak először tehát a 48 és 89 közötti, vagyis az államosított filmgyártásban lezajlott korszakának a poétikai, tehát poétikai vagy formai hagyományát nézzük meg. Lehetnének műfaji hagyományok, ugye a műfaji film is nagyon jól tud beszélni társadalmi kérdésekről, ez egy eléggé sommás megalapítás, tehát ez így nyilván némiképp támadható, de nagy vonalakban tendenciózusan, vagy tendenciaszerűen azt mondhatjuk, hogy a magyar filmben a műfaji film e tekintetben nem jön számításba ebben a 48 és 89 közötti korszakban. Tehát műfaji film társadalmi kérdésekről releváns módon nagy erővel nem szól. Annál erősebb a magyar filmben az a folyamat, amelyben ez a bizonyos képviseleti karakter egy nagyon közvetlen publicisztikus hangon szólal meg. Ez a magyar filmnek egy nagyon erős hagyománya, nem mindig társul nagyon erős forma megoldással, mert itt előtérbe áll egy meghaladott fogalommal, de ez most ide illik, a mondani való, a társadalmi mondani való. Szokták ezeket a filmeket cselekvő filmeknek nevezni, vagy egy kicsit jobb szóval esszéfilmeknek, amikor tényleg az a rendező célja, hogy egy éppen aktuális társadalmi jelenségről meséljen, mondjon valamit, akár vitát provokáljon. Nagyon jellemző a 60-as, 70-es évek magyar filmtörténetére, hogy rengeteg közönség találkozó volt, ahol a filmekről beszélgettek, és nem az esztétikai kérdésekről beszélgettek, hanem politizáltak, némiképp úgymond a parlament helyett, mert azok a filmek felvetettek társadalmilag érdekes kérdéseket, amit a nézők megbeszélhettek. Tehát ez egy formailag talán nem annyira gazdag, de nagyon jelentős filmek nagy számát, tömegét érintő megoldás. És végül, ugye, ami formailag, nyelvileg is nagyon izgalmas, hogy hogy tudja a magyar film ezt a társadalmi jelentést úgy megjeleníteni, hogy hát ne ezen a publicisztikus szinten mozogjon, amikor kicsit rossz májon azt is mondhatjuk, hogy ezt inkább vezércikkben kellett volna megírni, mint filmet forgatni belőle. Most azok a filmek lesznek olyan ebbe a körbe sorolhatók, amelyek formailag kitalálnak valamit. A magyar filmben itt a 60-as évektől a szerzői film vagy a modern filmművészetnek az előretörése hoz sikereket, méghozzá különböző formai megoldásokkal. Ilyen a metaforikus, parabolikus kifejezési mód, a parabola, Jancsó Miklós, most hadd ne mondjak erről többet, valamennyire talán ismerik, és ugye itt hadd mondjam, nagyon ugye nyilvánvaló, hogy miközben ez egy rendkívül elvont forma, egy Jancsó film a mai, tehát ahogy tanítom Jancsót, hallgatóim arcán látom, hogy nem könnyű, miközben ugye ezek a filmek egészen konkrét magyar társadalmi, politikai, történelmi, ideológiai kérdésekről szólnak. Tehát egyszerűen értelmezhetetlenek a Jancsó filmek a társadalmi szerepvállalás diskurzusán kívül, ha úgy tetszik. A következő egy ilyen szubjektív, tudati megközelítés. Ez ennek az a alapvető célja, hogy ezeket a társadalmi történéseket bensővé tegye, amelyben személyes sorsokként nagyon sokszor valóban szubjektív tudati folyamatokat úgymond nyomon követve fogalmazódnak meg ezek a történések. Ezekben a filmekben személyes emberi drámákként fogalmazódnak meg társadalmilag motivált események. Egy nagy példát hadd mondjak, talán közismert, Makkároly szerelem című filmje. Egy rendkívül lírai, bensőséges kamarafilm, amely mégiscsak az 50-es évek Magyarországáról, sőt, ha akarom, akkor a 60-as, a korai Kádár-korszak terrorjáról szól, csak éppen nem politikai dimenzióban, hanem jóval inkább
bocsánat, az ilyen túl nagy szóért, de általános emberi, drámai közegben tudja ezt megjeleníteni. És végül van egy kicsit talán később induló, inkább ez a 70-es évektől jellemző a magyar filmre, egy objektív, dokumentarista megfogalmazási módja mindennek, amelyben a filmnek ugye ezt a mediális sajátosságát veszik tekintetben, nevezetesen, hogy a kamera rögzíti a valóságot, és létrejön a dokumentarista formának egy nagyon sokszínű, nagyon sokféle megvalósulási módja, amelyben a rendezők azt a célt tűzik ki maguk elé, hogy körögzítsük a dolgokat úgy, ahogy nagyjából vannak, nyilván úgy nem lehet, és ebből adódik, hogy ez formailag is egy nagyon izgalmas törekvés, de mindenképpen egy leíróbb, tárgyszerűbb, nem analitikus, nem elvont, nem parabolákban beszélő, de a magyar társadalmi jelenségeket vizsgáló irányzat jön létre. És itt egészen konkrét témákról van szó, cigánykérdés Magyarországon, szegénységkérdés Magyarország 70-es években, sehol nem lehetett másról erről beszélni. A szociológiát elhallgattatták, nem lehetett publikálni erről. Van néhány film a magyar 70-es évek filmtörténetében, amely egyszerűen, hogy mondjam, nem lehetett vele mit kezdeni, mert ott volt a képen, és igaz volt, hogy ott éppen, nem tudom én, egy téglagyár melletti szegény sort mutat a kamera, ahol még nem is csak, nem, ráadásul nem romák élnek, hogy így mondjam, és ez sokkoló hatású volt, és ezzel tudott érni ez a fajta megközelítési mód. Tehát ilyen nagyjából ezekben a beszédmódokban tudta ezt a bizonyos képviselői karaktert valóban formailag is érvényessé tenni a magyar film. Hogyan vannak jelen ezek a formai hagyományok abban az időszakban, amiről most mi beszélünk, tehát ez az ezredforduló filmtörténete? Itt érdemes ketté választani, hogy 89-től mi történik, mondjuk 2000-ig, tehát ez a szűk évtized, amikor még igazán formailag korszakváltás nem következik be, illetve hogy ez az ezredfordulón hogyan változik. Vannak műfaji törekvések arra, hogy ezt a társadalmi szerepet a műfajok segítségével jelenítsük meg. Sajnos csak olyan példákat tudnék mondani, amikről biztosan nem hallottak, és hogyha kicsit cinikus vagyok, hozzátettem, hogy méltán. Mert ezek nem lettek igazán sikeres filmek, de voltak a 90-es években olyan magyar műfaji filmek, amelyek mondjuk politikai gyilkosságról, vagy éppen a kelet-magyarországi maffia tevékenységről szóltak. Nem váltak korszakképzővé, tehát inkább nem is mondom ezeknek a filmeknek a címét. Tehát van, de elszigetelt ez a jelenség. Az a bizonyos képviseleti publicisztikus hang, amely ugye nagyon nagy hagyományú a 89 előtti korszakból, ez most is jelen van, tehát 90-es évektől is készülnek ilyen filmek, amelyek az új korszaknak a gazdasági, politikai, ideológiai, egyéb hát ellentmondásait feszegetik, de továbbra is nagyon konvencionálisan, tehát formailag nem igazán eredeti módon, nem átütő erővel jelenítik meg, de fennmarad ez a beszédmód. Itt is csak olyan filmeket tudnék példaként mondani, amelyekről véletőleg nem hallottak, és megint hozzátettem, hogy méltán nem, mert nem voltak igazán fontos alkotások. Ami feltűnő hiány, hogy mindazt, amit 89 előtt érvényes módon el tudott mondani a magyar film, a modernista szerzői film mondjuk így paradigmájában, az ebben az évtizedben hiányzott. Talán ezért megkockáztatom, ez egy nagy bátor tézisnek tűnik, de hogy ezért nincs 89-90-ben formai értelemben korszakváltás a magyar filmben, mert hogy ilyenre nem látunk példát, amely tehát ugye a forma vagy a stílus szempontjából is releváns módon hoz valami újat, és ez az, ami viszont megtörténik az ezredfordulón. Tehát mi a helyzet a fiatal magyar film születésének a pillanatában? Ugye ott jelen vannak ezek a bizonyos szerzői modernista formák, ezért mondom azt, hogy igazán korszakváltás a magyar filmben nem 89-ben, hanem 2000-ben van. És akkor itt lássuk a folyamatot. Először azok a formák érvényesülnek, amelyek elsősorban a korábbi időszakoknak a szubjektív, tudati formavilágát követik, és ez azt a bizonyos, nagyon erőteljes, formailag legalábbis nagyszabású, de a társadalmi szerepvállalást elutasító filmekben jelenik meg. Még egyszer mondom, ugye most ugyanoda jutottunk, mint néhány perccel korábban, tehát hogy az ezredfordulón igazán a fontos, nagy hatású filmek, azok ezt a társadalmi szerepet inkább elutasították. A
az átmenetnek a filmjei, tehát amikor a magyar film úgy tűnik, hogy keresi, újra megtalálja ezt a társadalmi szerepet, vagy jelenben, vagy a közélmúltban, olyan filmekben valósul meg, amelyek a parabolikus, metaforikus hagyományhoz nyúlnak vissza. Erre mondtam az előbb, tehát ezek lesznek azok a filmek, amelyek elég elvont módon beszélnek ezekről a társadalmi kérdésekről. Erre mondtam azt, hogy kicsit túlságosan is talán sterilnek tűnnek, legalábbis számomra nem igazán érintenek meg, legfeljebb a formának a nagyszabású, hát lenyűgöző hatása az, ami magával ragadó, de maga a megjelenített akár társadalmi kérdés az eltűnik, legalábbis a maga közvetlen drámaiságával. És végül, és ez megint ugye a Csak a szél című film fele mutat, hogy akkor, amikor folytatják a magyar filmek ezt a társadalmi szerepvállalást, vagy legalábbis ezzel a filmmel úgy tűnik, hogy most folytatni fogják, talán folytatják, ott egyértelműen az objektív dokumentarista stílus hagyományához nyúlnak vissza. Ez a Csak a szél című Fliga film rengeteg mindenben emlékeztet a 70-es években elinduló, úgynevezett budapesti iskola által elindított folyamatra, amikor a dokumentarista és a fikciós film eszköz használatának az ötvözésével jön létre valami. Ugye Csak a szélben amatőr szereplők vannak, nagyon sok az olyan jelenet, dialógus, amely nem megírt, ugyanakkor láthatóan egy nagyon pontosan kimunkált történetvezetés és dramaturgia irányítja, rendezi el a szereplőket. Tehát egyszerre van jelen a filmben egy nagyon erős, úgymond rendezői koncepció, konstrukció, és ugyanakkor mikrodramaturgiai szinten ez nagyon valószerűvé válik a szereplők, dialógusok és egyéb eszközöknek a segítségével, és jön létre egy ilyen nagyon hiteles hatás. És akkor lehet, hogy ezzel kezdenem kellett volna, de fontosnak tartottam ezt a hosszúra nyúlt bevezetőt, ami hát majd, hogy nem a lényeg, legalábbis a hagyomány szempontjából, de akkor most lássuk azért, hogy kikről van szó egészen pontosan és tárgyszerűen. Egyrészt itt az ezredfordulón van egy olyan osztály, amely ekkor végez. Ez a magyar filmtörténetben egy megint csak hagyomány, ha lehet ezt mondani, hogy több magyar filmtörténeti korszakban is híressé váltak bizonyos rendezői osztályok. Először a Máriási osztály, a 60-as évek új hullámának a Hajnalán, 1961-ben végzett rendezők, akik aztán a 60-as évek magyar új hullámának meghatározó alkotói lettek, és kimagasló tanárokhoz kötöttek még ilyen híres osztályok, Herskó osztály például. Nos, az ezredfordulón ennek a korszakváltásnak talán egy fontos eleme volt, hogy itt is, miközben persze voltak és lettek később is filmrendezői osztályok, de Simon Sándor rendezőnek az osztálya az kiugrott ebből. 8 hallgató végzett ebben az osztályban az ezredfordulón, és ehhez a kiugráshoz nagyon nagy szerepet, ebben a kiugrásban nagy szerepet játszott az is, hogy Simon Sándor, mint osztályfőnök nem csak tanította ezeket a diákokat, hanem ő egyúttal egy magyar stúdiónak a vezetője is volt abban az időszakban, már sajnos ő nem él, a Hunnia stúdiót vezette, és ilyen értelemben, mint producer is igyekezett elindítani az osztály tagjait, és azt a célt tűzte ki maga elé, hogy minden hallgatója egy nagyjáték filmmel diplomázzon. Ez ma már sajnos nagyon nincs így, de ezek a rendezők tényleg így tudtak diplomázni, és 99-2000-től 2003-4-ig mind a 8 diák az nagyjáték filmet készített, és egész egyszerűen volt itt egy ilyen nemzedéki felhajtó erő, amely megjelenítette ezt a csapatot. Nyilván ezek nem tehát egyenletlen filmek voltak, sok olyan osztálytag van, aki azóta nem csinálta meg a második filmjét, ugye szokták mondani, hogy az elsőnél csak a második filmet nehezebb elkészíteni, viszont az itt látható alkotók ma már ennek a fiatal magyar filmnek a meghatározó tagjai, akik mostanra már 3-4-5 nagyjáték filmet is rendeztek, és hát egy elindult a karrierjük, sőt, hát kifejezetten sikeresek. Ugye Török Ferenc, Hajdú Szabolcs és Pálfi György, plusz még 5 ember, őket most nem sorolom, de ők mindenképpen ennek a fiatal magyar filmnek a meghatározó tagjai, és akkor még hozzájuk lehet rendelni újabb 3 nevet, akik viszont nem ebbe az osztályba jártak, de ekkor indultak el, vagy ekkor tájt, és ugyanígy nemzetközi szinten is meg tudták jeleníteni ezt az új magyar hullámot, így is nevezhetjük. Itt pedig ugye Mundruczó Kornél talán a legfontosabb, aki
A filmművészeti főiskola egy másik osztályában végzett, előbb színészként, aztán rendezőként. Fligauf Bence, ugye az ő filmje most némiképp az apropónk mindehez, akivel kapcsolatban ugye az a vicces helyzet, hogy ő meg nem végezte el a filmművészeti főiskolát, mert nem vették fel, tehát a mai napig diplomával nem rendelkező alkotó, miközben talán-talán éppenséggel a legsikeresebb ebből a csapatból, de ezt megint nem érdemes méricskélni. És egy kicsit hadd tágítsam ezt a kört, mert én nagyon szeretném hozzávenni Kocsis Ágnest, aki később végez, később indul el, de egyrészt a filmjeinek a sikere és a filmjeinek a jellege is ebbe a társadalmi szerepvállalás gondolatkörébe őt behozhatja, úgyhogy még az ő nevét is hadd említsem meg itt. És akkor nézzük ennek a csapatnak, ennek a körnek a különböző szerepvállalásait, hogy ez hogyan alakul körülbelül tehát a 2000-től jelenig tartó bő évtizedben. Először is ugye az első fázisa ennek az ezredfordulón lezajló folyamat, amikor tehát erre már utaltam, azt tapasztaljuk, hogy van egyrészt egy nagyon erőteljes elutasítás ennek a generációnak a részéről, a társadalmi szerepvállalás elutasítása, és ez társul formailag újító szellemmel, de ugyanakkor hozzá kell tenni, hogy jelen van a társadalmi szerepvállalás folytatása is ennek a generációnak a részéről, csak hogy ez a folytatáshoz kevéssé újító jellegű formamegoldások kapcsolódnak. Most egész egyszerűen csak nézzük meg, hogy mik ezek a filmek, amelyek ide tartoznak. Tehát először az elutasítók, akik viszont formai törekvéseket valósítanak meg. Ugye itt Mundruczó Kornél nyitja talán ezt a sort az első játékfilmével, ez a Nincsen nekem vágyam semmi, ugye ez még 99-es, de ez jelzi a nyitányát mindennek. Hadd bocsássam előre, hogy itt most elég sok filmet fogok felsorolni, hiszen hála Istennek ez egy eléggé nagyszámú filmcsoportot képviselő hullám. Arra nincs idő, hogy ezekről akár egyetlen egy mondatot is mondjak, vagy legfeljebb annyi, hogy egy-egy mondatot mondjak. Ezekről hát akár egy fél éven keresztül lehetne beszélni már, mint filmről filmre haladva, mert úgy gondolom, hogy valóban nagyon értékes, érdekes munkák. Ha nincsen nekem vágyam semmihez, csak egy mondatot, hogy ebbe a filmben modernista szemlélettel egy műfai vonás is megfigyelhető. Ez egy nagyon bizarr, melodramatikus alapvetésű történet, csak hát nem a klasszikus melodráma formáját követi, sem stílusában, sem tematikájában, tehát eleve a szerelmi háromszögnek a szereplői is már nagyon bizarul osztódnak ki, tehát itt ugye homoszexuális kapcsolat is benne van ebben a történetben. De az nagyon fontos, hogy ez a film elsősorban a belső világra, a személyes sors önfelszabadító küzdelmére koncentrál, tehát itt fiatal emberük keresik a maguk inkább egzisztenciális értelemben meghatározható létét, szabadságát, és kevéssé ennek bármifajta társadalmi szerepét. Megmondható, hogy a szereplők városban élnek, vidéken élnek, tehát vannak bizonyos motivumok, amelyek akár értelmezhetővé tehetik ezt a történetet társadalmi szempontból is, úgy gondolom, hogy aránytalan lenne, itt inkább a belső világnak a vizsgálata zajlik. És a következő filmjében, Mundruczónak a Szép napokban is inkább erről beszélnék, ugye az is egy eléggé bizarr, nagyon erős fogalmakkal dolgozó szenvedély történet, amely a lélek titkát, a lélek, hogy mondjam csak, szakadékába tekint, megint csak hiába, pedig itt a főhős állami gondozásból érkezik, tehát lehetne egy szociális motivációja a Szép napoknak. Azt gondolom, hogy kevéssé erre játszik a film, hogy akkor most a korról mondjon valamit, ami ilyen gyermekeket, vagy ilyen apátlan nemzedéket nevel, ott is inkább ez a belső világ fogalmazódik meg. Ezek mellett most ugye nem nagyon tudok érvelni, nyilván ezek akár vitatható értelmezések is, hát ezt most fogadják el. A következő, ez eléggé nyilvánvaló, ugye a Pálffy Györgynek a Hukle című filmje, ez egy nagyon nagy berobbanó siker volt. Egy egészen különös film, ugye ennek a stilizációja feltűnő volt, ez egy néma film, nem dialógus nélküli film pontosabban, hiszen az örejek tekintetében nagyon gazdag, és tüntetőleg elhatárolódik attól, hogy ilyen társadalmi kérdéseket feszegessen, pedig itt is vidéki Magyarország, meg ráadásul egy olyan történet sejlik föl, amelynek nagyon nagy hagyománya van a szociológiai irodalomban is, ugye a vidéki mérgezéses történetek, amikor
éppenséggel gazdasági okokból feleségek a férjüket eltették láb alól. Ennek nagyon nagy irodalma van, ha szabad ezt mondanom, és több magyar film is érinti ezt. Ezzel együtt a filmnek ez a nagyon átütő, sajátos, erős stilizáltsága mint egy elfedi ezt a jelentést, nem rossz értelembe véve, hanem talán nem ez foglalkoztatja a rendezőt. És egy nagyon fontos pálya kezdődik el ezzel a filmmel. Hajdú Szabolcsnak itt ugye egy nem feltétlenül kronológikus sorrendben mutatom mindezt be, hanem a dolgoknak a logikája szerint. Mindjárt látni fogjuk Hajdú Szabolcsnak, nem ez az első játékfilmje, ez a második, de ez megint csak azt lehet mondani, hogy egy a társadalmi jelentéstől elszigetelt, különös kamaradráma, egy rendkívül játékos, nagyon stilizált világot mutat be. És végül ugye akiről most legtöbb szót ejtünk, Frigga Bence, hát ő az, aki a legerőteljesebben szakad el ettől a társadalmi hagyománytól. Ugye, ahogy mondtam a bevezetőben, ő maga is ezt így fogalmazta meg, hogy ő a világban él, és a világról beszél, és nem Magyarországról, és nem értelmiségi problémáról. És ugye a rengeteg emberi kapcsolatrendszere, illetve a tejút esetében is az mondható el, hogy nincsenek meg ezek a társadalmi kapcsolódási pontok. A tejút ugye egy nehezen meghatározható formájú film, inkább egy ilyen múzeumi térben vetített installációnak tekinthető, fix képekből álló film, amelyet valóban be is mutattak úgy múzeumi térben, hogy a tér különböző falaira vetítették párhuzamosan az egyes egységeknek, egyes szekvenciáiknak a képeit. Tehát ez egy annyira formabontó film, hogy a tejút nem is tekinthető hagyományos értelemben fikciós játékfilmnek. Tehát Fligafnak az elutasító gesztusa talán mindezek közül a legegyértelműbb és a legerősebb. Ezért is érdekes módon nagyon meglepő volt, hogy most ezt a folytatást egy éve éppen ő hajtja végre. Ha vártam valakitől, biztos, hogy tőle a legkevésbé vártam ezt a megoldást. És végül a folytatás. Most ez az, ami azért itt van az igazság kedvéért, csak erre mondhatjuk azt, hogy ezek eléggé konvencionális formák, ettől nem rossz filmek, ezzel nem azt akarom mondani, csak formailag nem újító szemleműek. És ugye itt még ezt a szót hadd írjam ide, ez is egy nagyon erős hívószó, ugye egy Jancsó film címe a 60-as évekből, és a 60-as évektől nevezzük azokat a filmeket így, amelyeknél megfigyelhető, és ez több nemzedékben is ott van, hogy a filmesek az első munkáikban egyfajta nemzedéki önvallomást kérdeznek, mesélnek el. Arra kérdeznek rá, hogy honnan jöttek, hova tartanak, mik az ő kollektív társadalmi történelmi élményeik, ezt mesélik el. Simó Sándor ugye a 60-as években kezdett filmet készíteni, és ilyen filmet csinált, és a hallgatóitól is ezt várta el. Majd, hogy nem az volt a feladat a diákoknak, hogy első játékfilm, így jöttem film. Személyes, nemzedéki, ugye mindenki, ami vele történt, meg tudja írni, el tudja mesélni. És az egy-két film, amit most felsorolok, az ebbe a kategóriába tartozik. Csak néhányan az osztályból, leginkább egyébként Pálfi, ugye ő az, aki a Simó osztályba járt, fellázadt ez ellen, például ez a Hukle, ez aztán nagyon nem így jöttem film, és ebbe volt is egy ilyen dac reakció, tehát hogy ő nem akart arról mesélni, hogy a saját nemzedéke hogyan nőtt fel, hanem elmondta ezt a nagyon bizarr stílusú történetet. De voltak tehát ilyen, úgymond így jöttem filmek, ilyen a Hajdú Szabolcs első filmje, tehát ez még a Tamara előtt készült Macerás ügyek című film. Ez valóban egy nemzedéki önvallomás, nagyon személyes, olyan külsődleges jegyek is mondják ezt, hogy ő ugye Debrecenben nőtt fel, és ott kezdett művészettel foglalkozni, és ez a történet Debrecenben játszódik, ott forgatta, és egy ilyen sajátos, nagyon megejtő, líraiságú, szerelmi barátság történet megfelel ennek az így jöttem tematikának, hozzáteszem, hogy nem annyira társadalmi jelentésű, ez sem, tehát nagyon személyes. Viszont, ami nagyon ismerté vált, az ugye a Török Ferencnek az első filmje, a Moszkva tér. Ezt gondolom mindannyian látták. Ez ugye nem véletlenül a sikerfilmje volt az ezredfordulónak, ez viszont kifejezetten ugye így jöttem film, mert egy érettségiző osztályról mesél, amely a 89-es évben érettségizik, pont a rendszerváltás pillanatában, amikor egyébként a rendező is érettségizett, tehát ugye nagyon személyes módon mesél, és társadalmilag motivált módon meséli el egy nemzedéknek a mondjuk a felnőtté válását.
Az, hogy a társadalmi jelentés itt oda mutat, hogy az a nemzedék nem törődik már a korabeli társadalmi dialógussal, és ugye olyan elhíresült mondatok vannak a filmben, mint hogy ki a pont-pont-pont az a Nagy Imre, mert hogy az a nemzedék már nem rendül meg azon, hogy a tévében éppen közvetítik Nagy Imrék újra temetését, az egy más kérdés, de hogy mégis ebbe a diskurzusba van elhelyezve a film, ez az, ami fontos, és nagyon, nagyon jó film a Moszkva tér, tehát ezzel nem azt akarom mondani, hogy nem értékes műalkotás, de kétségtelen, hogy egy konvencionális ilyen kisrealista nyelven beszél, és itt a kisrealistát nem rossz értelemben értem, hogy olyan kevéské realista, hanem ugye ez egyfajta a realista stílusnak egyfajta alakváltozata, amely az angol filmből ismerős leginkább, ugye ez a kitchen sink realism, amit ott úgy neveznek, nálunk talán ezt a kisrealista szót lehet erre használni. Störök Ferenc az, akinek a későbbi filmje is megmaradnak ebben a beszédmódban, hogy ő eléggé a korabeli, mindig aktuális magyar valóságban mozgó szereplőkről mesél. A Szezonban, az Overnightban, még talán a legutóbbi filmje az Isztambul, az egy picit már távlatosabban, ugye egy női sorsot mond el, tehát nem ennyire közvetlen ez a nemzedéki élmény. De ő mindenképpen ennek a képviselője, elkötelezett képviselője ennek a társadalmi szerepvállalásnak, méghozzá ennek konvencionális módjával azonosul, tehát ő ilyen szempontból egy kivételesen következetes alkotója ennek a hullámnak. Nézzük a következő fokozatot. Ugye ez volna az átmenet, amikor az elutasításból, és most csak maradjunk az elutasításnál, tehát a folytató, de konvencionális módon folytató szerepvállalókról ne beszéljünk, amikor ezt az átmenetet érzékeljük, és különböző metaforikus, parabolikus formákban ölt testet a társadalmiság, a társadalmi mondani való, vagy a társadalmi szerepváltás. Itt megint csak egy ilyen lábjegyzet, ez önmagában megérne megint egy fél évet, vagy legalább egy órát. Itt csak utalni szeretnék rá, majd hogy nem inkább ilyen ötletadóként, hogy hát ha valakit ez érdekel, hogy az itt felsorolt filmekben feltűnő módon, hogy mondjam, hangsúlyozódik a test motívuma. Nagyon érdekes, nagyon elgondolkodtató, hogy miért van ennyire jelen ezekben a filmekben a testnek, a testiségnek, a testi ábrázolásnak a motivuma. Nagyon messze mutató dolog, ugye a film, mint médium is különös kapcsolatban van a testábrázolással, és ezekben a filmekben egészen konkrétan is ez exponálódik. Ez tényleg csak egy mellékszál, ezt nem akarom a későbbiekben már kifejteni. Szóval sorolom itt is a filmeket, és most már ugyanazokkal az alkotókkal találkozunk, többé-kevésbé, mert az átmenetnek ugye az is a jellegzetessége, hogy nem új szereplők lépnek be, hanem ugyanazok, akik esetleg korábban még ellenálltak, vagy elutasították ezt a szerepvállalást, most már, mint hogyha közelítenének felé. Hajdú Szabolcs talán a legfontosabb ebből a szempontból, és a Hajdúnak a Fehér Tenyér című filmje volt először az, amely azzal szembesített, hogy hoppá, ennek a nemzedéknek is van mondani valója, például a kádárkorról. Ugye ez egy olyan történet, amely ilyen kettős szerkezetű, tehát egy visszaemlékezés és egy jelenidejű történet, és a főhős visszaemlékszik a kamasz korára, ami a késő kádár korszakban zajlott egy vidéki városban, és tulajdonképpen az ottani atmoszférát ragadja meg a film bámulatos, számomra felkavaró erővel. Méghozzá annak az atmoszférának nem egy nagyon triviális politikai jelentését, hogy most akkor a volt szabadság, nem volt szabadság, hanem ennek egy jóval lényegre, úgymond testbevágó aspektusát, mert, és itt a testmotívum például nagyon erősen jelen van, ugye egy tornász fiú, illetve egy tornásznak a sorsáról van szó, aki lényegében a kádári korszaknak ezt a nagyon ellentmondásos elnyomását, terrorját, mint tornász tanonc élte meg, amelyben ugye azzal szembesült, hogy az egy diktatúra, amit az edző művel vele a teremben, de viszont ha nem diktatúra lenne, akkor nem volna eredmény. Tehát, hogy nagyon összetett módon mesélt erről az időszakról, úgy, ahogy az egész kádárkori filmművészet nem tudott mesélni. Tehát nem csak arra döbbent rá az ember, hogy ennek a nemzedéknek is van mondani valója erről, hanem arra is, hogy nem is akármilyen. Tehát olyan szempontot tud bedobni, felvillantani, amivel eddig nem találkoztunk, méghozzá a társadalmi szerepvállalás tekintetében. És a Bibliotek Pascal című legutóbbi Hajdú Szabolcs filmről is ez elmondható, ugye, hogy ez is migrációról szól, prostituálódásról szól, tehát a jelenkori közép-kelet-európai térségnek súlyos társadalmi konfliktusait mondja el, csak, ugye itt azért nagyon erős ez a
eltávolítás, mert ezt egy ilyen fantasztikus mesébe teszi. Nem tudom, mennyien látták a filmet, de ugye ez nagyon-nagyon metaforizálja, nagyon erőteljesen metaforizálja egyébként ezt a úgymond húsba vágó társadalmi kérdést, ami az alapja ennek a történetnek. Nagyon érdekes a filmben, hogy a kiindulási alapja stilisztikailag is az, mert szinte egy ilyen dokumentumfilmes riporthelyzetből indul a film, és aztán távolít el ettől egy teljesen vonatkoztatott, mesévé stilizált közegbe. Fliegauf-nak a egyik következő filmjét is tekinthetjük ebbe a körbe tartozónak, ez a Dealer című film. Azért itt inkább én az elutasítást érzékelném még mindig, de ez a film ugye a cím is utal rá, valami fajta módon úgymond a kábítószer világába visz, de nem azon a szociológiai módon, hogy most akkor ez a bűnözéshez, vagy bármifajta társadalmi problémához kötődik. Megjegyzem, hogy egy csomó magyar dokumentumfilm ebben a korszakban beszél arról, hogy hogy tesz tönkre kábítószer embereket, milyen szociológiai aspektusa van ennek. Ez a film azért ezt jóval elvontabban fogalmazza meg. Itt a díler inkább egyfajta ilyen egzisztencia metaforaként mozog a filmben, tehát ez a film is azért a társadalmi szerepvállalástól még igen-igen távol áll, de hogyha nagyon akarom és erőltetem, itt esetleg meg lehet találni az értelmezésnek azt a karakterét, hogy itt azért valamilyen szociológiai aspektus is bevonható, de nem ezt tartom releváns értelmezési keretnek az ő esetében, tehát továbbra is nála ez az úgymond elutasító attitűd, a társadalmi szerepvállalás elutasító attitűdje erős. Mundruczó Kornél. Ő nála is azt látjuk, hogy egyre metaforikusabb formákba lép át. A Johanna ugye egy operafilm, egy eredeti zene és librettóra készített operafilm, amit nem tudom, hogy valaki látta-e, ugye valóban csak tehát nincsenek dialógusok, hanem recitatívok, illetve áriák hangzanak el a filmben, és a címe is jelzi, ugye, hogy egy nagy hagyományú történelmi személyre, illetve annak a, mint egy irodalmi hagyományára játszik rá, és azt parafrazálja ez a történet. A Delta, megint el lehet mondani, hogy az a film is kapcsolódik a közép-kelet-európai térség sorsához, vándorlásokhoz, és metaforikusan vonatkoztatható arra a világra, amiben itt élünk az ezredforduló utáni években, de nagyon metaforikus módon ebben a filmben is ugye különböző biblikus és egyéb utalásrendszerek működnek, és így mondja el a történetet, ahogy az a legutóbbi Mundruczó film, a Szelídteremtés szintén. Vannak szociológiai aspektusai, vannak jelenetek, amelyek kifejezetten dokumentarista formában valósulnak meg. Az egész film formaszervező elve viszont mégiscsak ugye még az alcímet, ha ideértem volna, még jobban megvilágítaná ez, mert ugye az az alcíme a filmnek, hogy a Frankenstein Story, tehát nagyon erőteljesen ilyen mitikus háttérre építő filmről van szó. Pálfi, ugye hát Taxidermia, ez talán közismertebb film, na ez megint egy nagyon-nagyon fontos úgymond pillanat ennek az átmenetnek. Mert ez a film aztán végképp, ugye a társadalmi szerepvállalás közepébe találó munka. Ugye három részben mesél el egy generáció történetét, és különösen a középső rész, amely a kádárkori Magyarországon forog, vagy játszódik, egy elképesztő nagyszabású megfogalmazása a kádárkori világnak. Az úgynevezett, ugye, hogy stírszerű legyek, ugye ilyen evőbajnok ennek az epizódnak a főszereplője, tehát az úgynevezett gulyás kommunizmusnak, ahogy csúfolták akkor, tehát a jóléti társadalomnak ez a szabadság deficitje, amely ebben megjelenítődik páratlan erővel, soha nem látott módon. Tehát itt megint azzal szembesült az ember, hogy fiatal rendező elutasította a társadalmi szerepvállalást az első filmjében, itt a második film, ezt pedig éppen, hogy nagyon is felvállalja. Csak, megint, illetve nem csak, tehát ez nem megint csak egy ilyen pejoratív jelző, de metaforikus formában. Ugye ez a film hihetetlen nagy metaforákat épít mindeköré, és nagyon-nagyon távlatosan beszél erről, de igenis ott van a magyar közelmúltnak egy nagyon eredeti, erős megfogalmazása. És végül, nem biztos, hogy végül, szóval a Kocsis Ágnes itt említeném, az ő eddigi két filmjét, a Friss levegőt és a Pál Adriánt. Főleg a Friss levegőről mondható el, hogy miközben egy
úgymond egy jelen idejű történet, tehát tegyük fel, hogy 2006-ban játszódik, de az egész filmnek a világa, közege, atmoszférája elmossa ezeket az időhatárokat, és számomra nagyon sok szempontból az előző korszaknak a mozdulatlanságát, az apátiáját, a csendes reménytelenségét tudja nagyon nagy erővel megfogalmazni, nem közvetlen társadalmi jelentéssel, de ebben a parabolikus, metaforikus formaközegben azt gondolom, hogy ezt is tekinthetjük egy olyan filmnek, amely valahonnan elindul már a társadalmi jelentés felé, de inkább elvont közegben mozog. A Pál Adriánról szintén ez elmondható, ott is ugye a filmnek az alapkonfliktus, hogy valaki keres valamit, talán önmagát, de nem találja, ha nagyon akarom, akkor ennek is lehet egy olyan olvasata, amelynek van valamilyen társadalmi relevanciája. És ő volt itt az utolsó, és akkor végül eljutottunk oda, ahol most tartunk, és ami miatt, tehát erről az egészről érdemes beszélni, ugye ez az a szerepvállalás, amely a folytatást fogalmazza meg, és ahogy ezt korábban láttuk, itt a dokumentarista hagyomány érvényesül, tehát ezekben a filmekben a magyar, főleg 70-es években jelenlévő dokumentarista hagyományhoz nyúlhatnak vissza az alkotók, amikor ez a társadalmi szerepvállalás már jóval konkrétabb formát ölt. Tehát szemben az átmenet metaforikusságával, ahol tehát nagyon elvont, absztrakt történetekbe rejlik, vagy rejtőzik ez a társadalmi jelentés, itt jönnek azok a filmek, és ezekre mondtam, hogy egy picit ezeket én vártam, amelyek ezt a maguk jóval közvetlenebb módján tudják megragadni. Nem feltétlenül úgymond tisztán realista filmekről van szó, publicisztikus filmekről van szó, éppen azért tartom fontosnak ezeket, mert formanyelvileg azért ezek eredeti munkák, félreértés ne essék, attól, hogy valami dokumentarista, az nem azt jelenti, hogy leteszem a kamerát, megnyomom a gombot. Tehát ugye amögött is egy nagyon erőteljes forma tudatosság áll, csak afelé mutat, hogy a tettenérésnek, a hitelességnek a képét lássam a vásznon. Itt különös módon van egy olyan, tehát itt ugye jönne a Flieg of Csak a szél című filmje, jön is, de előtte egy másik film, ami ebbe a körbe tartozik, sajnos nem lett igazán erős, hogy így mondjam, és emiatt nem, én legalábbis nem ehhez kötöm ezt a váltást, de kétségtelen, hogy Pálffy Györgynek a harmadik játékfilmje, de nagyon érdekes, hogy mind a három nagy játékfilm nagyon-nagyon más, tehát ez a kevéssé ismert, talán most már DVD-n is megjelent, tehát elérhető, Nem vagyok a barátod című film, ez mégiscsak ebbe a körbe tartozik. Ez egy viszonylag hosszú, sokszereplős film, amelyen nagyon bonyolult, ugye ezt a divatos, mozaikos történetmesélést valósítja meg, viszont civil szereplőkkel dolgozik, akik többé-kevésbé rögtönzött módon vannak benne jelenetekben, olyanokban, amely nyilván a saját karakterükhöz így közel áll. Tehát ez a film egészen közvetlenül a 70-es évek Budapest iskolájának a hagyományát folytatja, írja tovább, viszont valahogy a mű egésze az nem volt igazán meggyőző. Nem csak számomra, hanem úgy tűnik, hogy nincs bent annyira a magyar film, mostani kortárs magyar film jelenében, hogy erre olyan nagyon sokat hivatkoznánk. Egyébként egy teljesen szép, vállalható film, tehát érdemes megnézni, de nincs meg az az átütő ereje, amilyen ereje végül is azért a Flieg of filmnek lett. Tehát ez kétségtelen, hogy ez az, ami most ilyen értelemben elviszi, vagy ellopja ezt a sót. Nyilván ezüstmedve meg sok minden belejátszott ebbe, tehát a filmnek azért azt gondolom, hogy az önértéke is, hogy most úgy tűnik, hogy ehhez a filmhez köthető a társadalmi szerepvállalásnak, tehát az a fajta folytatása, amely már formanyelvileg is új, eredeti módon tud megszólalni. És akkor itt kéne ugye hosszasabban beszélnem a Flieg of filmről, amire most már nincs idő, mert hogy ez az a film, amely ugyan emlegettem, hogy milyen magyar filmtörténeti hagyományt folytat, de nagyon fontos számomra, hogy ezt úgy tudja folytatni, hogy közben a rendező tehát nem lesz hűtlen ahhoz a stílushoz, amit a korábbi, a Rengetegtől a Díleren át filmjeiben kialakított, tehát a saját hangján érvényesít egy filmtörténeti hagyományt, és a filmtörténeti hagyománnyal párhuzamosan tud ugye ehhez a bizonyos társadalmi szerepvállaláshoz újra kapcsolódni
de én úgy gondolom, hogy nagyon erős és eredeti módon. Ugye, egy lábjegyzet még ez a berlini díjhoz, egy picit ugye ezen is el lehet gondolkodni, ez most nem éppen egy nagyon tudományos igényű megközelítés, mert ugye rossz nyelvek azért azt is mondják, hogy hát miért kapott ez díjat? Azért, mert olyan témához nyúl, amely ugye ilyen úgymond divatos. Nyilván egy picit belejátszik ebbe. Tehát ezek persze, hogy így vannak, hogy akár egy nemzetközi fesztivál díjazásában nem feltétlenül csak tisztán az esztétikai értékek a meghatározóak, hanem néha úgymond politikai döntés is születik. Jó esetben a kettő összetartozik, vagy egymást erősíti. Én azt gondolom, hogy itt is ez történt, de biztos nem véletlen, hogy nem a díler vagy a rengeteg nyerte ezt a díjat annak idején, miközben Berlinben azok is versenyeztek, vagy nem versenyben éppen nem voltak, már eleve nem voltak versenyben, de nyertek díjakat, de nem ezt a díjat. Az, hogy e körül a film körül ugye egy ilyenfajta esemény van, abba igenis belejátszik az, hogy társadalmi szerepet vállaló film. És végül is ugye erről beszéltünk most, hogy a magyar film történetében úgy tűnik, hogy ez egy továbbra is jelenlévő, nagyon fontos hagyomány. Hogy az marad-e, az egy kérdés. Tehát ez most valóban egy jelenig merészkedő gondolatmenet, amelynek a folytatása még nagyon bizonytalan. Még egy ilyen táblát hagytam a végére, amelyben azt próbálom jelezni, hogy ezek a filmek hogyan oszlanak meg, és itt ebből talán jól látható, hogy ugye a társadalmi szerepvállalást folytató régi típusú filmek, azok ott vannak az elején, de azok eléggé szűk alkotói körre osztathatók. Lényegében ugye ott, ahogy mondtam, Török Ferenc az, aki emellett elköteleződik. Egyelőre a leggazdagabb képet azt az elutasítás, illetve majd az átmenetnek a filmjei mutatja, tehát ott az egyes alkotók melletti pöttyök azok a odasorolható filmek számát jelölik. Nyilván itt a filmek csoportosítása néha vitatható, hát egy ilyen rendszerezés azért szükségszerűen durva. És ami még ebből fontos, hogy hát a folytatás rubrikában ugye még csak ezeket a új filmeket találjuk. Itt is ezt a kérdést tudom feltenni, hogy vajon ennek az utolsó oszlopnak a rubrikáiba egyrészt a többi rendező nevé mellé kerülhet-e jelölés, illetve Fligaf vagy éppen Pálffy ebben a társadalmi szerepvállalásban folytatja-e a filmművészetét vagy sem. Az, hogy ez a magyar film történetében, ha csak ennyi történt is, mégis fontos és megkerülhetetlen tényező, ebben viszont biztos vagyok.